Szép napot, Magyarország! A következőért kérek ma szót ebben a videóban. Egyike vagyok azoknak, akik a Paralimpiai Bizottságnál kipattant botrány miatt feljelentést tettek hűtlen kezelés miatt ismeretlen tettes ellen. A feljelentésemet a Központi Nyomozófőügyészséghez küldtem, aki a fővárosi főügyészségnek nyomta át az anyagot, majd ezek a 14. kerületi rendőrkapitányság vizsgálati osztályára küldték ki nyomozásra, akik arról tájékoztattak a mai napon egy levélben, hogy a Nemzeti Nyomozó Irodához küldték meg végül is a feljelentésemet. Lehet bohóckodni ezzel az egész történettel, látom, hogy körbejár a feljelentés, és nem tudom, hogy hány évtizedig akarják ezt csinálni, de hülye én sem vagyok. És szerintem senki más. A hűtlen kezelést azt követi el, és nem Gömöri Zsolt, ahogy ez a hírekben már benne volt, hogy őt gyanúsítottként kihallgatták, mert hiszen ő csak elfogadta a szervezet pénzügyi céljaitól eltérő kifizetést, hanem azt követi el, aki ezt javasolja, illetve megszavazza. Tudomásom szerint az alapszabályban az is benne van, hogy a Paralimpiai Bizottságban közgyűlés dönt az éves költségvetésről, és a közgyűlés többsége fogadja el a költségvetést. Ott semmi ilyesmiről nem volt szó, tehát az elnökségben vannak a tettesek, de megnevezek egyet, aki a médiában, az országos sajtóban, úgy az írottban, mint az elektronikus sajtóban dicsekedett azzal, hogy a kifizetést engedélyezte és javasolta. Ez az ember nem más, mint Deutsch Tamás. Ezért arra kérem végre a hatóságokat, hogy kezdjenek el tényleg tökölés helyett nyomozni, mert minden normális ember ezt várná el maguktól. Azért is, mert lehet, hogy a laikus ember azt nem tudja, amit én az előzőekben elmondtam, de ezt jogi doktoroknak, tehát diplomával rendelkező jogi doktoroknak, aktív rendőröknek pontosan tudni kell, hogy a hűtlen kezelés törvényi tényállását kivalósítja meg. Én csak egy kádárhuszár vagyok. Ha ez nektek nem megy, akkor szégyeljétek magatokat.